Igen, a mai témánk a Pattamat. Magyar nevén Patt és Mat, avagy két balkezesek lesz. Aki nem tudná, a Patt és Mat egy Csehszlovákiában készült stop-motion animációs sorozat 8-9 perces játékidővel, amit Lubomír Benyes és Vladimir Irányék álmodott meg. A két figura először 1976-ban a Kutyáci, vagyis a Drótos című rövidfilmben tűnt fel, ami az első epizódja. A nagy sikerre való tekintettel később készítők saját sorozatot forgattak, Ájétó, magyarul és Kész címmel. Magyarországban 1984-ben jelent meg először ez a mestermű a magyar televízión. A két elméletileg ezermestert, ezt gyakran megkérdőjezem, 1989-ben Patra és Matra keresztelték. Ennek ellenére még mindig sokan nem tudják, hogy melyik. Pat a sárga pulcs, és Mat pedig a piros. Ha most valakiben összetört valami, ne aggódjatok, én is fordítva hittem. Apró fun fact a nevükről. A Patt és a Mat nevek a cseh patlal és matlal kifejezésből származnak, amelyek jelentése ügyetlen és kínos. Így már biztosak lehetünk, hogy nem ők a legélesebb kések a fiúkba. De emígy a teljes nevük Patrik és Matyéva is Mátyás. A neveket később a sorozat címébe is beépítették, így lett Patt és Mat és kész. A futamidő alatt a nézettség főleg a felnőtt korosztálynál szökött égbe, minden esetre a gyerekek is egyaránt élvezték. Ezen a tényen én is meglepődtem, mert én azt hittem, hogy elsősorban gyerekeknek csinálták, és csak pár felnőtt van, aki élvezi. Lehet főleg amiatt gondoltam ezt, mert nem beszélnek benne, és olyan kreatív dolgokat csinálnak, hogy egy átlagos felnőtt azt nem bírná nézni. Azt ki tudja. Később 6 DVD is megjelent számos országban, köztük Magyarországon is. Az 1976-1990, valamint a 2002-2004-es korszakból 2004-ig összesen 78 epizód készült. Mikor az új jogtulajdonos Lubomír Benyes fia, Marek Benyes, úgy döntött, végleg szakít a sorozattal, de ne szomorkodjatok, összesen 9 évadon és 111 epizód, ez bőven elég. Oké, feltételezem, ezekkel az információkkal nem igen mondtam újat, de képzeljétek el, azt biztos nem tudtátok, hogy 2007. augusztus 1-én egy cseh számítógépes fejlesztő cég be is jelentette, hogy egy videójáték fog készülni a két barát kalandjaiból, amely 2009. október 1-én meg is jelent, angol és cseh nyelven. Találtam is róla egy fél órás videót, ahol kipróbálják. Még meg szeretném említeni, hogy vannak bele paródiák is, de sajnálatos módon nem találtam magyarul, szóval aki akar, szívesen látnák párat magyarul is, viszont a csehet megnéztem, és kifejezetten élveztem, de most leszeretném tisztázni, hogy én rendelkezek egy alap cseh tudással, szóval ha nem tudsz csehül, akkor inkább nézd meg az eredetit. No, try. A čo som ja pes? Však poviem odlep si to, nie? Ja moje oči, lepidlo mám v očách, rýchlo mi daj ten hrnec dole. Aha, som pes. Tebe preškošilo? Hlupák, za pár sekúnd sa mi roztopia očné bulvy a ty sa tu hráš na psa. Ale nanúk sa ti tak roztopí.